Elsősorban a zenekarok menedzselésével, koncertszervezéssel foglalkozom jó régóta, és volt már nekem egy lemezkiadóm a 80-as évek végétől, vagy amikor a 90 tájt csinálhattam Mafioso Records néven, és ez futott nagyjából olyan 2000-ig. Ennek az utóbbi, vagy a második szakaszban volt egy erőteljesebb lába a lemezimport, nagyon sok külföldi kiadót képviseltünk, de aztán ahogy a lemezpiac első nagy bedőlése, vagy legalábbis én életemben első nagy bedőlése megtörtént, amikor megszűntek a Virgin Megastore-tól kezdve a Fotex-lemez voltak, stb. Egy kicsit úgy besokaltam és elegem lett, és akkor, amikor ugye a 2000-es évek elején ezt elengedtem. Aztán most 2016-ban úgy alakult, hogy egy csomó művészünknek nem volt kiadója, és akkor gyakorlatilag az igény megint felmerült, hogy csináljunk el ezt kiadót. És aztán jobb hiány, így jött létre az Excellent Records. Szerintem, ahogy nagyképűen Excellent Recordsnak kereszteltük el a kiadónkat, a legfontosabb eredmény az, hogy így végig tekintve az összes kiadványt, mindegyik kiváló lemez, és tényleg elég magas színvonalú muzsikálás hallható, büszke vagyok mindegyikre, tehát szerintem ez, hogy csomó jó lemez megjelent, ez önmagában valahol egy fegyvertény. Hát nagyon-nagyon leegyszerűsítve, ezt még régen a koncertek kapcsán fogalmaztam meg magamnak, olyan produkciókat keresek, vagy olyan produkciókban hiszünk, ahol a dalokban van valami, ami megfogja az embert, zeneileg, szövegbe. Akármi jó a groove, és van egy hiteles frontember, aki az egészet el tudja adni. Ezt tudom, nagyon közhelyes, meg általánosnak tűnik, de sajnos nem tudom azt mondani, hogy mondjuk az itthoni zenei palettán szereplő formációk nagyobbik részénél teljesül ez a három kritérium. Ugye nem vagyok már egy csirke, régóta művelem ezt a rock and rollt, nagyjából a 80-as évek közepén kezdtük, és egy picit régiódi lehet így ilyen szempontból a zenei ízlésünk, vagy az attitűd az egészszel kapcsolatban, de köszönjük szépen, ezzel még szeretnénk továbbra is így maradni. Nekünk a 2020-as év mind a zenekarok léte szempontjából úgy általánosságban és kiadó oldalról is ez az állandó újratervezésről szólt. Valamikor, nem is tudom, a nyár végén írta egyik kollégám, egy szállító srác, hogy szóljak, hogyha bármi van, mert neki nagyon üres a naptára, és enyhe cinizmussal visszaírta, hogy az én naptára meg teli van, minden koncerthez van legalább 6 dátum, aztán végül egyik se történik meg, de nagyon össze-vissza van húzogatva. És hát egy kicsit így a kiadó részéről is ilyen volt, mert az összes kiadványunk, amit 2020-ra terveztünk, az különböző okok miatt, de átcsúszott erre az évre, most jön majd ki nem sokára az új Európa kiadólemez, a Rip-Off Raskolnikovval is egy dupla CD készül, ami szintén egyszerűen nem volt értelme oka, hogy ez 2020-ban piacra kerüljön. Pont ma van egyébként egy új formációnak, a Wake Up-nak egy klip megjelenése, tehát dolgozgatunk, az ember szerintem a tétlenséget viseli a legnehezebben, de bízom benne, hogy a 21 az talán még a 2020-as évnél is jobb lesz. Annyi bizonytalanság van, hogy most a főprogram az a túlélés, aztán meglátjuk, hogy hányas dobunk, aztán megyünk tovább. Most megszoktuk, mint a kinevet a végén, hogy nagyon sokszor visszakerültünk a startmezőre. De hát a játékokban se gyerni, sem az a lényeg, hogy nem mindig nyert. Tehát sok mindenre megtanított ez az év. Mindenféleképpen fontosak, mert egy csomó olyan réteg műfaj csak így tud eljutni a közönséghez, ami
egyébként a majorok, vagy major, nem feltétlenül major, de egyáltalán nagyobb profitorientáltabb kiadók inger küszöbét nem éri el. Tehát a diverzitás, sokszínűség az nem csak az élővilágban fontos, hanem a kultúrában, és ezen belül nyilván a zenébe is. Tehát ez ugyanúgy kulcsa a túlélésnek és annak, hogy egy egészséges zeneipar fennmaradhasson, mint ahogy a utolsó hangyafaj, vagy lepke, vagy nem tudom minek az elpusztulása szintén az egész szisztémát hozza veszélybe. És muszáj, hogy legyenek olyan játszóterek, ahol kicsiben is lehet próbálkozni, lehet kísérletezni. Amennyire én látom, a kollégáim nagy része is ugyanúgy van egy ilyen fanatikus szerelem a zene iránt, mint nálunk is, és egy csomó olyan előadónak, kiadványnak tudunk így platformot adni, ami rövid távon biztos, hogy nem rentábilis, de valami miatt meg szegényen lenne a világ nélkülük.